Esatto. Országos kombinált fogadhajtó döntő zárta a hétvégi lovas verseny Tolnamözsön. Az eseményt nagy érdeklődés övezte. Elég fontos verseny és versenyhelyszín, én még jó pár évvel ezelőtt versenyzőként ismerkedtem meg vele, egy kiváló helyszín és kiváló lelkes szervező bizottság, és egy kisebb szünet után, amikor a nagy országos versenyek megszűntek, felvállalták, hogy a magyar bajnokságot két kategóriában is megrendezik, ami azért fontos, mert ugye nem az élsportról beszélünk, hanem az utánpótlás sportról, de minden élsport alapja az utánpótlás sport. És a C kategória, illetve ez a kombinált hajtás szerintem egy olyan motiváló dolog, ami rengeteg embernek elérhető, és ezáltal hatalmas tömeget mozgat meg, hát nem akkorát, mint a foci vagy a kézilabda, de a lovas sportokban mérhetően nagy tömeget mozgat meg. És Tolnamőr azt gondolom, hogy kitett magáért, mint mindig, de mindig jól jönni, jó versenyt rendeztek, és még a rossz idő ellenére is úgy látom, hogy elég sokan eljöttek. A tegnapi napon 50 fölötti fogat indult, ma pedig közel 40-39 pontosan a Póni 1-es, Póni 2-es, Nagy 2-es kategóriákban, ami fogathajtó sportban nagy létszámnak számít, egy világbajnokságon is 70-80 fogat indul el, úgyhogy azt gondolom, hogy a sportnak van jövője. Itt végignéztem az eredménylapokat, és látszik, hogy a fiatalok taroltak, ami azt jelenti, hogy ebben a Facebook világban van még olyan fiatal, akit nem a telefon nyomkodása hoz lázba, hanem egy normális tevékenység, egy normális sport végzése. Egy háromnapos rendezvényen vagyunk túl, péntek este, illetve délután megérkeztek a versenyzők egy része ide a Tolnamözsi lovaspályára. A vármegyék estjével, illetve a megnyitóval kezdődött a pénteki ceremónia. A tegnapi napon Póni 2-es és Nagyló 1-es fogatoknak az országos bajnoki akadályhajtó versenyét láthattuk. Sikerült sikeresen mind a két kategóriában bajnokot és csapatbajnokot avatni, mint egyéniben, mint csapatban, ahogy mondtam is, és örömünkre Tolna vármegye csapata nyerte a Póni 2-es kategóriát. A mai napon pedig az első kombinált országos fogadhajtó döntő került lebonyolításra a C kategóriában. Az eredményekkel megvagyunk, hamarosan az eredményhirdetés következik, és úgy gondolom, hogy egy sikeres versenynapokon vagyunk túl. Nem volt egyszerű, de úgy érzem, hogy minden sikerült. Az idén először kiírt kombinált fogadhajtó versenynek az országos bajnoki döntője zajlott. A tegnapi nap egyéni és csapat bajnokság is került kihirdetése, a mai nap csak egyéni verseny egyéni helyezetjei lesznek itt díjazva. Ez a kombinált akadályhajtás, ez a téli fedeles szezonnak volt a fő versenyszáma, és mivel olyan nagy volt az érdeklődés, a szakbizottság úgy döntött, hogy ettől az évtől a szabad téren is rendez egy ilyen versenysorozatot, amire kvalifikálódtak a hajtók, és itt Tolnamözsön rendezték meg ennek az országos bajnoki döntőjét. Mindenki számára jó élmény volt ez a programsorozat. Nagyon nagy élmény volt, igazából annyit tudok mondani a versenypályára, hogy csúszik, az biztos, hogy nagyon csúszik, de az időnek ellenére szerintem egy jó kis versenyünk van. Hát én többet akartam volna menni a lovakkal, de ez így jött össze. Tartottam is tőle, hogy csúszik a pálya. Ez egy új ló, ami van nekem jobb oldalról. Ő háromszor, négyszer volt befogva a saját lovammal, ő a sógoromnak a lova. De én azt mondom, hogy nagyon jó kis versenyünk van. Szerintem mindenki jól érzi magát. Tegnap is jó mentek, ahogy láttam a pónisokat is. Ugye Pincei Egyesületből is lett második helyezett. Tolna megye meg is nyerte a csapatba. Örülünk neki, mert végeredményben most már szerintem felnőttek úgy ezek a hajtók, hogy gratulálok nekik, hogy ilyen szépen mentek és ilyen szép eredményt értek el. Igazából én 95-ben kezdtem először, és folyamatosan hajtottam, és ugye Tamásiba négyeseket is hajtottam, még akkor volt Tamásiba fogadhajtóverseny, és nemrég kezdtem el úgy, hogy saját lovakkal, mert előtte mindig más
fogadókat hajtottam. De hát azt mondom, hogy most már elértem azt, hogy örülök neki, hogy így megvan a fogatom, meg mindig kényelmesen versenyre el szokok menni, de nem szeretem azt a nagy hajtásokat én már. Én ilyen nyugodt ember vagyok. Kellemesen érzem a napokat, és örülök neki, hogy ilyen jó kis versenyek vannak. Úgy gondoljuk, vagy úgy számogattuk, vagy úgy nézegettük itt, hogy mi a talán a középmezőnybe beleférünk. Elég erős a mező, nagyon sok ügyes jóhajtó van, mindenhonnan az országban, mindenhonnan jöttek. Lovazni 5 éve lovazok, de tavaly tudtunk csak elkezdeni versenyezni, mert tavaly állt össze minden, az autó, loszállítók, hintók, csak versenyszerűen csak tavaly kezdtünk. Ezen a két napon akadályhajtás és kombinált hajtás zajlik a mai napon. Ezen én ma veszek részt, csak a tegnapi napon én nem hajtottam. Jó eredményen megyünk, de nem elég. De ahogy én számolok, egy 10. hely lesz ebből. Jó, de jó meleg.